Sziasztok! Egy kis szerszám bemutatós videóval készültem nektek ma, ugyanis nemrég Black Friday-en sikerült beszereznem az itt látható Keter Toolchest 5 fiókos szerszámtárolót, és mikor próbáltam utána nézni, nem sok információt találtam róla, de úgy általánosságban ezekről a Keter termékekről lehet tudni, hogy nagyon jó minőségű műanyag termékekről beszélhetünk. Ez ebben az esetben sincs másképp, és gondolom egy kicsit bemutatom neki így a részleteit, funkcióit, illetve hogy én mire is használom. A láda kicsomagolásával nem igazán akarom itt a videóban húzni az időt, nem is egy nagy tuc, mert nagyjából így érkezik, annyi, hogy a lábak és a kerekek nincsenek rajta, amik egyébként a lábak csapokkal felcsúsznak, majd ezekkel az oldalsó fülekkel lehet rögzíteni, a kerekeket pedig csavarok rögzítik a lábakhoz. A kerekek egyébként műanyag kerekek, golyós csapágyazottak, és 2 fékes, 2 fék nélküli. Amint ez itt látható, ez egy 5 fiókos kivitel, 2 részes összeállításban. Ez rendelhető 7 fiókosban, ahol 3 ilyen nagyobb egységből épül fel. Én magát ezt a szekrényt így az esztergához, az esztergályos szerszámok tárolásához használom. Így alapvetően nekem jobban tetszik ez a 3 kis fiókos kivitel. Itt az egyikhez adnak ilyen kis kivezető szortiment dobozokat és csavarokhoz. Egyelőre én még ezekkel nem tudom mit fogok kezdeni. Egy nem baj, ha van ebből a 2 részes ládából is, ahol egy kisebb és egy nagy fiók van. Bár ugye a fiókok terhelhetősége maximum 25 kg, azt itt fémipari szerszámokkal elég könnyű kitölteni. Itt a teteje egyébként 50 kg-mal terhelhető körülbelül. Ha szétválasztjuk őket itt oldalt, ahol ezek a fülek tartják őket össze. Itt egy hasonló munkafelület van itt is. Itt a fiókokról még érdemes megemlíteni, mikor megérkeztek, elég akadozva mozogtak. Egy kiadós szilikonspés kezelés óta, viszont nagyon finoman, könnyen mozognak még, úgyhogy meg is vannak pakolva. Ez már nagyjából 4 hete történt ez a kenés, azóta is tökéletesen mennek. Magán a hátulján túl sok látnivaló nincs. A matrica azért tartogat pár érdekességet. Egyrészt 5 év garanciát vállal a gyártó erre a termékre. Másrészt nem tudom, tudjátok-e, de a Keter termékek Magyarországon készülnek. Ez is egy érdekes info volt számomra. Illetve még amit érdemes megemlíteni, hogy zárral is rendelkeznek. Így a szállíthatóság szempontjából is kedvező az elrendezés. Ha nyitva van valamelyik fülk, becsukva, bekattan az ár és onnantól így marad. Viszonylag egyszerűen nyitható és zárható, ide pedig akár lakatot is lehet tenni. Szerintem nagyjából ezek a tudnivalók, amit érdemes erről a kis ládáról elmondani. Én nagyon meg vagyok vele elégedve, illetve még gondolkozok, hogy külön-külön is kaphatók ezek a fiók összeállítások, hogy ide még egy ilyen 3 kis fiókossal bővítem a készletet, úgy kézmagasságban is jobban kerül, illetve még több tárolóhelyem lesz, majd meglátom. De összességében nagyon meg vagyok vele elégedve, úgyhogy bátran ajánlom másnak is. Köszönöm szépen a figyelmet!